Reggeli gondolatok, 2026. június 22-e. Wayne Hooper, éneklő evangelista. Dicsérjétek az Urat, dicsérjétek Istent szent helyén, dicsérjétek hatalmának magaslatán. Minden lélek dicsérje az Urat. Dicsérjétek az Urat. Zsoltárok 151:6. Természetesen a King's Heralds, bár az évek során folyamatosan működött, évtizedeken át sok különböző férfiból állt. 1943-tól kezdve Wayne Hooper, zenész, akadémiai zeneoktató és éneklő evangelista egy ideig baritonként énekelt a Heraldsban. Ezután a Union College-ba ment, hogy befejezze zenei alapképzését. 1949-ben visszatért a prófétaság hangjához egy kvártett tagjaként, amelynek ő maga, Bob Edwards, Bob Seamount és Jerry Dill voltak a tagjai. Ez a csoport egészen 1962-ig együtt énekelt. Ezután Hooper a prófétaság hangja zenei igazgatója lett egészen 1980-as nyugdíjba vonulásáig. A zenétől azonban valójában soha nem vonult vissza. Talán leginkább zeneszerzői és hangszerelői munkájáról ismert, különösen a We Have This Hope című daláról, amelyet az 1962-es Generál konferenciára írt, és amelyet azóta számos konferencián elénekeltek. Feleségével együtt működtette a Key Music Company-t, amely hangszereléseket és zenei könyveket biztosított világszerte. 9 hangszerelési könyvet adott ki számos szóló és kórusfeldolgozás mellett. Mesterfokozatot szerzett zeneszerzésből, kórusvezénylésből és rádiós műsorkészítésből a Los Angeles-i Occidental College-ban, valamint tiszteletbeli zenedoktori fokozatot kapott az Andrews University-től és a La Sierra University-től. Hooper az 1985-ös Seventh Day Adventist himnál zenei társszerkesztője volt. Egy kísérő kötetet is társszerkesztett, amely a himnuszos könyv 695 énekének és zeneszerzőjének történetét meséli el. Élete utolsó éveiben, 2007-ben bekövetkezett halála előtt sok hónapot töltött azzal, hogy helyreállítsa a King's Heralds, Del Delker és más prófétaság hangja zenészek eredeti, orsós magnó felvételeit, majd CD-re másolja őket, így ez a különleges zene megmaradhat a jövő nemzedékei számára is, ha Jézus előbb vissza nem jön. Utolsó különleges projektje bibliai versek megzenésítése volt. Ismert tény, hogy a zene sokkal könnyebbé teszi a memorizálást, és ezek a felvételek ma gyermekek és felnőttek számára egyaránt elérhetők. Wayne Hooper több mint 100 dala ma már közkincs, és online is hozzáférhető. Élete mindannyiunk számára inspiráció, különösen azoknak, akik zenei tehetséggel rendelkeznek. Zene istene, minden tőled származik, és mindennek hozzád kell visszatérnie. Menj végig velem a zenéimen, és segíts meggyőződnöm arról, hogy a te nevedet dicsőítik.